Körülbelül 1 évvel ezelőtt, karácsony környékén agyrákot diagnosztizáltak nálam, és az orvosok azt mondták, valószínűleg csak néhány hónapon van hátra, ha csak nem kapok egy nagyon drága műtétet. Tudtam, hogy nem tudom kifizetni, ezért úgy döntöttem, a lehető legjobban kihasználom azt az időt, ami még maradt. Van egy 6 éves kislányom, és mivel ez lehetett az utolsó karácsonyunk együtt, elvittem őt a plázába, hogy megvegyünk neki minden ajándékot, amire csak vágyik. Miközben ott sétáltunk, meglátott egy Mikulást, és természetesen odaszaladt, hogy beszéljen vele. Leült az ölébe, és a Mikulás megkérdezte, mit szeretné a karácsonyra. Ő pedig azt felelte, egy csodát szeretnék. A Mikulás nevetve visszakérdezett, miféle csodát? És ekkor a kislányom azt mondta, az anyukám beteg, és ha nem történik csoda, akkor a mennybe fog menni. Én ott álltam, és alig bírtam visszatartani a könnyeimet. A gondolat, hogy talán nem leszek ott, hogy felneveljem, teljesen összetört. Ekkor viszont a Mikulás odalépett hozzám, és elkezdtünk beszélgetni. Elmondtam neki a történetemet, ő pedig rám nézett, és azt mondta, én valójában idegsebész vagyok, és szívesen elvégzem a műtétet ingyen. Nem hittem a